Sziasztok! Mutatok neked egy pár színésztükköt. Ez az egyszerű számú trükköt. Beszél, és jön a apró, egy pohár, és egy egyszerű ötlet, akkor semmi, egy fogom ezt, és így áteszem. Megfogom a én, és megfogom beletenni a pohárba. Ütés. És a másik. Még is húzós. Van is egy szemben. Még egy. Ez is. Játok? Most jön. Não tem nada de eu vou gostar. Chama. Chama. Está com isso no outro aqui. Pois. E quer enviar um capuz? Quer enviar um capuz? Quer enviar um capuz? Chia, sabe? Tam passo, quebra o capuz. Junto com o meu descer, vou descer, assim, até cima vai ir um conjunto. E eu machuco, e vagyunk, úgyhogy tam passo, így van, mint a kerülünk kapcsolunk. Egy. Következő trükk. Nem kell más volt. 2 darab szívószál. Na akkor se fogjuk így. Itt van a 2 szívószálunk, hát úgy csak semmi variáció. Láthatjuk így ide a szívószálat. Ezt a sárga fogjuk a lilát. Úgy fogjuk szépen a lilát. Így, és így áttekerem így egyszer. Ezt nincs egy vízkereszt. Így. Így vagyunk, akkor a másikot, és azt is így. Egyszer így áttekerem, így, és így vagyunk, láthatjátok, és szépen, hogy van ennyi, nem tudom azt így fogni. Akkor a másikat is, várjatok, nézzétek, szanasz, hogy egyszer a lóra szintén szét fog jönni. És egy egyszerű rántással, 2 szívószal, már is. Így van. Láthatjátok, semmi. Nincs átvágva. Akkor még egyszer. Sárga szívószal. Így. Láthatjuk úgy a lilát. Így ez, így vagyunk. És ezt érdemes összefogni. És jön a sárga. Igen, így vagy. Csak fogod. Lilát is látod, viszont dobolja egy húzással. 2 szívószal. Megint külön van. Mutatok még egy trükköt. Nem kell más, mint egy ceruza. És akkor működünk. Így. C20-as. Itt a pén. Figyeljetek meg is közben. Tehát itt a pén. Akkor azt eltűntem. Hogy eltűnt így egyszer, eltűnt így kétszer, eltűnt így 3-szor, és szóval nézd, hívatra mond, eltűnt a szervezet. És olyan hova? Hát, itt van, már észrevettétek, ugye? Itt a szemzalám, itt van. Na, és most pénzt. Abrakadabra. Pucs. Sok. Pénz. El. Akkor ennyire volna. Sziasztok!